Üdvözlöm a Miskolc Televízió nézőit! A Promenád mai adásában a Györgyi drága gyermek kulisszái mögé pillantunk be, és az Aquarell koncerten is jártunk. Ezekről lesz szó, tartsanak velünk! Arcot kapott az Aquarell. A miskolci formáció új logóval gazdagodott, és ezt azzal ünnepelték, hogy egy új dallal is megörvendeztették a közönséget. A kis csapat már javában stúdiózik, de egy köszönőkoncertre így is jutott idejük. Friss, lendületes és igazán akvarelles arcot kapott az Aquarell formáció. A miskolci zenészekből álló kis csapat új logóját is bemutatta a közelmúltban. Az ajándékkoncerten természetesen tiszteletét tette a tervező, Képes Tibor képműves is. Egy kis összehozott kis értekezlet egy megbeszélés folyamán fölvázolták nekem, hogy körülbelül mik azok a filozófiai, gondolati elemek, amire építkezni kellene. Hát az akvarell az már magába hoz egy festészeti technikát. Ez már egy kiindulási pont volt, amit képbe kell önteni. Misa a kétszemélyes formációból a gitárral, mint zeneszerző, nagymértében meghatározza az együttesnek a hangzását. A színek, az akvarell hozta magával azt, hogy sokszínű, sokféle zenét játszanak. Ebből aztán adódott az, hogy asszociálni lehetett a sok színre, ami kapcsolódott az akvarellhez. Az A betű pedig, hát az nagyon evidensnek tűnik, hát az akvarell a kezdőbetű. És ezt kellett végül is egy szintézis folyamán összehozni. Nyilván nem elsőre sikerült ez, több változat készült, míg aztán letisztulva megszületett ez. Kezdődött a dolog, az ismerettség. Mint festőművésznek nekem vannak ilyen projektjeim, ami itt van lenn a színpadon mellettem, egy gitár, ami meg van festve. Tudnélik, készítettem hangszereket megfestve, amik a YouTube-on, a Facebookon, interneten megtekinthetők. Ez egy koncepció nálam, hogy hangszerekre készítek festményeket, ami itt többek között megvalósult egyszer. Aztán, hát itt a logó, és a dalszöveg, amit az előbb említettél. Régóta írok verseket, körülbelül 40 éve, és ez jó alkalomnak tűnt arra, hogy végre életre keljenek a versek. Be kell látnunk, hogy verseket manapság már kevesen olvasnak, talán így jobban eljut az emberekhez, hogyha kap egy kis zenét, populárisabbá válik. A színkavalkáddal díszített gitár is megjelent a színpadon. Ugyan dalra most nem fakadt, de megmutatta, milyen is az akvarell fizikai valójában. A formáció zeneisége kivételesen különleges. Egyik fontos ismertetőjegye, hogy verseket zenésítenek meg.
Szeretem más dalait is előadni, tehát jó azt is feldolgozni a saját stílusunkba. Ugye Misával csinálunk feldolgozásokat is, mások dalait adjuk elő, de azért a sajátok mindig olyanok, hogy tudjuk, hogy ez a mi szerzeményünk, ez a mi kis dédelgetett kis gyümölcsünk, amit mi hoztunk létre, és ezzel azért mindig újat tudunk adni a közönségnek. Az akvarell lényege is éppen ez. Újat, kifinomultat, minőségi muzsikát adni a közönségnek. Mindezt ráadásul a saját dalok teszik személyessé, igazán akvarellessé. Ezért érzi szerencsésnek magát Szécsi Viktória is, aki szólóénekesként is megmutatja magát a színpadon, de az akvarell mégis más. Azt szeretem nagyon benne, hogy a sajátunk, hogy mi hoztuk létre, és azt gondolom, hogy ez minden zenész életének az életében fontos, hogy valami sajátot tudjon átadni az embereknek, és nagyon örülök, hogy nekem ez ilyen fiatalon eljött az életembe, hogy találtam egy olyan szerzőt, akivel együtt tudok dolgozni, akivel a saját dalainkat tudjuk megélni az én hangomra, az én hangulatomra, úgyhogy ezzel nagyon szerencsés vagyok, azt gondolom. Lírai és vidámabb, pörgősebb dalok egyaránt szerepelnek a repertoárban. A változatosság jellemzi a zenét, a szövegeket, hiszen a kéttagú formáció személyiségében is különbözik. Szécsi Viki a líraibb, elmélkedősebb, lassabb folyású dalokat kedveli, míg Viola Mihajló ukrán származása okán a temperamentumosabb muzsikát preferálja. Kettejük között mégis tökéletes az összhang. Ez a harmónia pedig abban a pillanatban átöleli a zenekedvelőt, ahogy megszólal a gitár. Ezúttal a számukra legkedvesebb dalokat játszották. Vannak olyan dolgok, mert ugye tehát azt tudni kell, hogy akvarell formáció csak saját dolgokat énekel. És érdekes módon vannak olyanok, hogy amit megírtunk, úgy nagyon tetszik, de egy idő után valahogy nem tudom, így nem sorolható a kedvence közül. Viszont vannak olyan dolgok, ami akárhányszor énekeljük, egyre jobban szeretjük. Ilyen késő érő, mindig, és egyre jobban tetszik, egyre jobban feldolgozunk, egyre jobban mélyebben, tehát nyújjuk hozzá, nem tudom miért. Vagy hangulat függő, vagy éppen ebbe a stádiumba vagyunk, hogy pont ezek a dolgok, aki most kedvencek. Lehet, hogy 20 év múlva mások lesznek kedvenceink. A kis csapat a tavaszi időszakot stúdióban tölti. Egy CD-t már kiadtunk, tehát az első hivatalos album, illetve másfél hivatalos albumunk van, mert az legelső volt Miskolci Akvarellek, akik közösen kiadtunk a irodalmi körre, ahol több vers is hangzott el a akvarell dal mellett, de van nekünk egy önálló CD-nk, Széliet című CD-nk, ami első hivatalos munka volt. Na most lehet kicsit megnyitni a kulisszom mögötti titkot, hogy éppen készül a második akvarell CD-nk, amit nem akartunk kötődni semmi témához. Tehát ez egy abszolút album, akvarell album, ahol több hangulat, több stílus, több hangszerelés, több előadó is megjelenik akvarell formációval vagy mellett. Remember.
egyre jobban írjuk saját dolgokat. Tehát egyre jobban szakítjuk magukat a verstől. Tehát az előtti 20 dalt úgy írtunk, hogy volt egy vers, ami önmagába diktált egy kis hangulatot, vagy feeling, vagy valami atmoszférát. Most egyre jobban közösen Vikivel dolgozunk azzal a stílussal, hogy legyen ilyen akvarelles stílus. Hogyha valaki majd 10 év múlva meghallgatja, hú, ez olyan akvarelles, ah, ez lenne az igazi. Tehát igazából most már egyre jobban próbálom kitalálni a saját hangzás, és vers szövegétől igazából csak a lényeget veszünk, tehát az csak a intenzitás, hogy tényleg a, hogy milyen atmoszférában, milyen hangulatban kéne énekelni, de a stílus, azt próbáljuk megtartani a saját, az akvarelles stílus. Lehet, hogy kicsit bekizvelten hangzik, de tényleg most ez a terv. És tehát amikor előveszünk egy-egy verset, vagy előveszünk egy-egy szöveg, nem biztos, hogy ez az adott dal csak erre a versre fog épülni. Például most per pillanat van néhány olyan dal, olyan, tehát egy szerzőtől, de több versből. Például van egy szerző, na, csak itt mondom, hogy Kis Judit például, és tőle használtunk három verset, de abból a három versből kihoztunk mondjuk az első két verséből, megcsináltuk a dalnak az, a verzéjét, a másik, második versből megcsináltuk egy refrént, és a, mondjuk a harmadik versből egy ilyen közjátékot. És ebből a három versből alakítottunk egy nagyon ütős bomba szöveget, amire írtunk egy dalt. Hát ilyen konstrukció is jellemző mostanában. Több hangulat, több stílus, több vers, de mégis akvarelles hangzás. Egy olyan különleges műfaj, aminek lételem a szabadság. Az akvarelles stílus szabad. Szabadabb, és azt akarunk elérni, hogy akusztikus hangzáson is elérni azt a ütemes, kicsit ilyen rockosított chanson hangzás, hogy egy szál gitárra érezhető, legyen érezhető az egész zenekar hangzást. Tehát azt próbálunk elérni, hogy énekelve egy szál gitárra, egy szál kongával, vagy egy ütőhangszerre, ez olyan érzés legyen a közönségnek, mintha mögöttünk még egy egész hangszer állományos stab lenne. Tehát azt próbálunk elérni a dalban, hogy legyen az a feeling, hogy ebbe több van. Tehát ha valaki meghallgatja akvarellt, és azt mondja, érzem benne, ebbe több is lehet, ebbe lehet az is, meg ez is, meg az, meg az. Na, ezt akarunk elérni akvarellel, hogy ütemes, szabad, amikor a drámai szöveget énekeljük, akkor is érezhető, legyen benne érezhető az optimizmus. Tehát inkább, amikor énekeljük ilyen dráma, vagy valami kicsit ilyen rossz történetről dolgokat, akkor is érezhető benne a remény. Tehát az akvarellnek szerintem az a kis optimista, táncos, ritmusos, szabad hangzás. Próbáljuk elérni akkordokkal, meg a stílussal is. Mi hitatunk már csak arccal egymás felé, fordulunk az ágyban, működünk, mint Reri. Karunk a kintáros, ott van titkos vágy, becsukott szemekkel, míg felét ezt álljuk. Furcsa szellemekkel, rémült ébredéssel, káván nézek felé, nem láttak a éjjel. Elképzelem számot, csókjaidnak ízét, bőrütnek illatát, hajkaidnak hívét. Három ingem csikkés, a parfümöm Chanel, nem válasz el minket. Az új arculat elkészült. Egy új dal is megmutatta magát a közönségnek, de folytatódik a stúdiózás és készül az új album. A stúdió munka mellett párhuzamosan viszont egy új megjelenésnek is örülhetnek hamarosan a zenekedvelők. Készül egy friss akvarell klip. Én már régen kitaláltam, hogy melyiket szeretnék. Ez a Most még ne című dalunk, ami elég régen íródott, és most feldolgoztuk egy zenekaros verzióban is.
tehát nem akusztikus lesz a kép, hanem rendes nagyzenekaros, és ehhez szeretnénk igazából egy ilyen hangulatot átadó klippet. Remélem, hogy tetszeni fog az embereknek, egy nagyon profi stáb készíti, úgyhogy én nagyon izgatott vagyok már. A klip már forog, és hamarosan a közönség is láthatja. Ősszel pedig egy újabb nagy koncerttel készül az Akvarell. Nem csak a 20 éveseké volt a világ a közelmúltban, újabb állomásához érkezett az igazi sikertörténetté vált programsorozat, a Salkaházi Sára program. Ezúttal igazi retropartit tartottak, a mulatságban pedig a legnépszerűbb régi kedvencek közreműködtek. Színpadra lépett Csepregi Éva, Kós János, valamint Karcagi Nagy Zoltán is, hogy segítsen nosztalgiázni, felidézni a fiatal éveket. A Generaliban megrendezett retroparti sikerét a Teltház jól mutatta, egy tűt sem lehetett lejteni. Csótányok, sáskák, madárpókok és skorpiók költöztek a Factory Arena falai közé, bogaras napokat tartottak, az állatok viszont nem veszélyesek. A sáskákat akár kézbe is lehet venni az ízeltlábúak világát bemutató interaktív kiállításon. A bemutatás szervező pár körülbelül 40-50 fajt tart otthonában. Bogaraikkal rendszeresen tartanak iskolákban és óvodákban is foglalkozásokat. Ezúttal az Extrém Sport Miskolci fellegvárába költöztek be ízeltlábú barátaikkal. Az élmény mellé hasznos információkat is megtudhattak az érdeklődők. Ezek az állatok nagyon fontosak az ember életében. A törfarkú ráknak például az oltóanyagokat köszönheti az emberiség. Ez az állat már 300 millió éve él a Földön. A foglalkozás egyik célja, hogy bemutassa, miért hasznosak ezek az élőlények. Ismét tehetséges fiatalokért zenélt Mága Zoltán Miskolcon. A Prima Primissima díjas hegedűművész 100 templomi koncertjének egyik állomása volt a belvárosi evangélikus templom. Két év után ismét Miskolcra érkezett Mága Zoltán, hogy jó ügyért muzsikáljon a közönségnek. Mága Zoltán játszott már beteg gyerekek gyógyulásáért, kórház, iskola és templom felújításáért, munkahelyteremtésért, de társadalmi békéért is hegedült már. A felemelő dallamok ezúttal a tehetséges fiatalokért szóltak a belvárosi evangélikus templomban. A teltházas rendezvényen 1,5 millió forint gyűlt össze, amiből a Miskolci Gráciák tehetségprogramjának fiataljait támogatják. Báloztak az Őszi Napsugár Otthon dolgozói és az Őszidő Alapítvány tagjai. A Miskolci Rendészeti Szakgimnázium éttermében tavaszköszöntő jótékonysági bált rendezett az Őszi Napsugár Otthon és az Őszidő Alapítvány. Az otthon munkatársai, az alapítvány tagjai és a meghívott vendégek, hozzátartozók, támogató cégek képviselői együtt jótékonykodtak az estem. A bevételből az ellátottak kényelmét szeretnék javítani. A bált már harmadik alkalommal rendezték meg, a tavasz köszöntő jó hangulatú estén 900 ezer forint gyűlt össze. Györgyikével a Drága Gyermekkel ért véget az évad a Miskolci Nemzetiben. A Kamaraszínházban mutatták be Keszék László rendezését. A nagy sikert arató premier után sem pihent meg a társulat, a következő évadból kap ízelítőt a közönség. A Györgyike története viszont még utoljára felborzolja a lelket. A Györgyike Drága Gyermek című kamaraszínházi premierrel ért véget az évad a Miskolci Színházban. Szomori Dezső a század elejé polgári színmű irodalom képviselőjeként tört be az akkor legnevesebb fővárosi színházak színpadára. A Györgyike Drága Gyermek az egyik legjobb érzelmet, humort és társadalom kritikát ötvöző darabja. Tersiánsz, ki van itt? Laci, itt van! Együtt jött felvős Pestről a vonaton. Most itt bújkál a folyosó. Meglátják! Talán nem megy a papához a kávéhoz. Meg a minden! Összesen 14 darab! Rögtön kivenni szépen a kalapokat. Most nem gyere csak! Mindjárt! Mit akar? Azt mondta, beszélni akar rá. Még egyszer. Meg fog ölni! A történetet Keszék László állította színpadra, Györgyikét, pesti kispolgárok 18 éves lányát, feleségül kéri egy gazdag bécsi gyáros, Hübner Félix. Ő azonban nem tudja, mit válasszon, a romantikus ábrándokat vagy a gondtalan életet. Akik látták már, és kérdeztek erről az egészről, hogy a legvégére mivé válik, nagyon izgalmas számomra játszani.
de nem szimpatikus. Viszont sokkal jobb ilyen szerepeket játszani, vagy sokkal jobban szeretek ilyen szerepeket játszani, amiben ennek ilyen íve van, hogy a kislányból egy teljesen, tehát számomra felfoghatatlan nővé válik, és én ezzel nem találkoznék szívesen, ezzel a nővel, akivé ő válik a legvégére. De azt viszont szerintem érdemes lesz majd, vagy remélem, hogy látni fogják a nézők, hogy miért válik ilyenné. Mert azért azt szerintem nagyon fontos, hogy a második felvonásban abban bízom, hogy megértik őt, hogy a harmadik felvonásban ez egy állarc, amit felvesz igazából, és ő valószínűleg sír sokat otthon magában. De amikor közösségben van, amikor a férjével van, akkor fel kell venni az úrinő maszkot, és hát folyamatosan takarja az érzéseit. Tehát, hogy ő már egy maszkban létező nő, akinek már nem tudják elvenni a kedvét semmitől, mert akkor ő mostantól vásárolni fog, pénzt fog költeni, menni fog mutogatni magát a színházba, mert hogy ezt választottad. Az nem a Hegyi Ötike. Az első esték Bécsben. Nagyon jól meg lesz a kérdület. Ott lesz a papa, a mama, Steffi, a zászlós, annál is hívja, és ne engedje, hogy itt maradjon. Hiszen maga szeret vele beszélgetni mindenféle komoly dolgokról. Hát majd rólam fog vele beszélgetni. Az nem ugyanaz. Ami ugyanaz, hogy akár itt vagyok, akár oda lenn, a magáé vagyok. A magáé leszek hülye. Szeretnék kicsit gondolkodni, hiszen tudja, mi előtt állunk. Csak ezt az egyetlen egy estét kérem magát. A mélyén mindig van valami olyan, hogy ezek a nők, biztos vagyok benne, hogy szoktak otthon magukban egyedül elgondolkodni, hogy ők valóban ilyenek-e. Szóval én nem gondolom, hogy ennyire feketén-fehéren teljes mértékben ilyenné tud válni egy ember. Nehéz küzdelmet él át Györgyike. Ott a családja, akik a pénz, a jobb megélhetés érdekében erőltetik a házasságot. Ott a férjelölt Félix, akinek talán egyetlen bűne, hogy szereti a fiatal lányt. De ostromolja Györgyikét Tersánszky Laci is. A színi akadémista fiú, aki még hisz az igaz szerelemben, hisz abban, hogy Györgyikével ugyanazok a vágyaik, az álmaik, s talán az életük is. Csak is én panaszkodhatom. Minden és mindenki hírül körülöttem, csak én vagyok a sötétben mindenki bok. Még mindig a szíri iskola. Tudni akarom, mit történik. Alig győztem kivárni, hogy itt legyen. Töltem a fejem, mi tartja vissza? Miért nem jön? Az életem el van vágva azon a ponton, ahol a Tersánszky... Ahol erről jobb hallgatni, tudjuk hol? Ahol a Tersánszky Laci befogadta ártatlan létidemot egy bűnözőt. És engem agyon beszélt, agyon fenyegetett és vitt, mint egy pávot az oldalán. Györgyike lehetetlen helyzetbe kényszerül, élete folyamatos harccá válik. Harc a családjával, a férfiakkal, akik mind őt szeretik, a legfontosabb csatát viszont saját magával vívja. Ebben a stádiumban, amit mi látunk a harmadik felvonásban, itt már azzá válik. Tehát még az nem, szerintem amikor megszül, utána fog, amikor megszületik a kisbabája, akkor talán lehet, hogy meg fog történni az, hogy ő valóban ilyen. De most jelenleg a harmadik felvonásban ő ilyen, tehát hogy ő azt gondolja, hogy ez a jó, hogy ő mindent felülviselkedik, ő mindenkivel. Tehát kicsit én néha azt is érzem, hogy olyan, mintha egy ilyen delíriumos állapotban lenne, mintha kicsit be lenne tépve, vagy nem tudom, bár nem tudom, mert nem tudom, milyen az, de azt hiszem, hogy valami ilyesmi, tehát, hogy valami teljesen más dimenzióban van, és minden körülötte forog, ami nagyon fontos, és ő azt is akarja, hogy minden körülötte forogjon. A színésznő szerint minden ember számára van olyan időszak, amikor jól esik neki, hogy körülötte forog a világ. Györgyike pedig a történet végére teljesen beleolvad ebbe a szerepbe, abba, hogy ő a központ, és végül saját magán kívül senki más nem is érdekli. Én azt gondolom, hogy beletörődik, viszont lát benne, tehát hogy ebben a lányban szerintem vannak arra lehetőségek, vagy van arra igénye, amilyenné válni fog. Én szerintem van egy kis pénzészség, az egész családban van úgy. Szóval én szerintem ez nem ennyire egyszerű, hogy ő csak így belekényszerül, hanem ebben a lányban van valami hajlam arra felé, hogy ő neki fontos a pénz, és fontos a csillogás, színésznő akar lenni. Tehát azért ez is egy fontos része,
hogy színésznő akar lenni, és talán abba is, hát mindannyian exhibicionisták vagyunk, akik színészek, hogy azt tudjuk, hogy szeretjük, ha néznek, ha fény van rajtunk, mondjuk én azt mondom, de ez az én, nekem fáj a szemem tőle, de attól függetlenül, néha, de attól függetlenül nagyon szereti azt, hogyha ő van a középpontban. Nyilván a színésznő miatt, hogy azért is akar színésznő lenni, és a végén igazából a saját életében lesz ő a dáma. Egy nő, aki lányként még álmokat talál magának, szenvedélyes vágyakkal, szabadságérzettel teli, de mindez eltűnik. A körülmények rákényszerítik a változásra. Egy változásra, ami nem is esik talán nagyon nehezére, ami elszakítja Lacitól, a szerelemtől, az ifjúságtól, az álmok világától. Elég naív, egy idealista fiúról van szó. Talán egy picit, ha lehet így fogalmazni, azt hiszem lehet, akkor egy kicsit komolytalanabb talán. Hát és a végén ki is derül, hogy azért valójában nem egymásnak valók ők ketten Györgyikével. Ugye ha megnézzük, hogy milyen változáson megy keresztül Györgyike, hogy milyen dolgokat képes mondani a végén, és ezeket 100%-osan komolyan gondolja, hogyha felmerül bennünk az, hogy tulajdonképpen hogy juthat el ide valaki, akkor nyilvánvaló, hogy ez valahol mindig is benne volt. Akarsz! Györgyike! Ne hagyj el ide! Vigyázz, mind oda le vannak! Te nem mentél le velük! Te itt váltál rá! Nem! Te szeretsz még, Györgyike! Nem, hagyd békén! Te szeretsz még! Látom! Érzem! Most a mi előadásunkban a Telsánszky Laci a szerelme, akivel elveszíti a szüzességét. Tehát ő egy szűzlány az elején, és a Telsánszky Lacival történik meg az, amire ő vágyik, és ő a Telsánszky Lacival szeretné, ha ez megtörténne. Tehát igazából valóra válik egy álom, de ott van a háttérben az, hogy ő neki két nap múlva esküvője lesz. De én szerintem a Telsánszky Laciba szerelmes. Sőt, hát én azt gondolom, hogy ő szerelmes ebbe a fiúba, és a Hübnerbe nem. Mégis nemet mond, szerelme szemébe néz, és megsemmisíti a kapcsolatukat. Györgyike ezzel talán saját magában is megsemmisít minden érzelmet. Ideggé, rideggé válik, mert minden lehetőséget kiöltek belőle. Nem lehetnek vágyai, érzései, álmai, nincs más választása, beletörődik ebbe. Nem is volt jobbod máshoz, mint hallgatni. Legfeljebb, ha magadban szenvedsz, ha ugyan van lelki ismeretem. Mama! Nem! Györgyike, nem akarok egy jelenetet. Éppen elég volt Pesten és Bécsben. Most már hagyjál engem! Ki vagyok merülve? Most rajtam a sor, hogy pihenjek, hogy én is élvezzek valamit. Hogy legalább egy kis nyugtom legyen abban a pár esztendőben, ami még hátra van. Egy magas nívójú évad ért véget Györgyikével, a teátrum társulata viszont még nem megy pihenni. A következő évadból adnak majd egy kis ízelítőt. Nagyon jó évadom volt, én a tavalyit is nagyon szerettem, de ez az év ez nagyon, nagyon sok szempontból tanulságos volt, és nagyon sok tapasztalatot szereztem. A kaukázusi krétakör, Marica grófnő, olyan lehetőségek voltak számomra. Marica grófnő főként, mert sose énekeltem még operettbe, nem is gondoltam volna, hogy fogok. Szóval ez az év annyi meglepetéssel, nem tudom, zárult, és hát ez a Györgyike, ez meg tényleg ilyen, nem tudom, a dísz a fagyiban, hogy ezt így a végére. Nyilván fáradtak vagyunk mindannyian, érezzük, hogy kimerült a csapat, de hál' Istennek a Keszég László, ő egy nagyon humoros ember, és nagyon sokszor tudja a csapatot összéphozni, és megnevettetni, és elmulasztja a fáradalmainkat, meg a fáradtságot. Szóval én azt gondolom, hogy egy nagyon jó év van megint mögöttünk. Nem csupán Tenki Dalma számára alakult jól ez az évad. Bodoki Márkot is különleges szerepek találták meg, két színszeretben is láthatta a közönség. Úgy alakult, hogy Bodoki az idei évadban a szerelmes fiú ezer arcát mutathatta meg. Volt Csongor, de megmutatta azt is, mit keres és hogyan szeret Louis Blass. Az évad utolsó szerepe pedig Telsánszky László lett számára. A fiú, aki az első szerelmi csalódáson kell, hogy keresztül menjen. A múltja ott kezdődik, ahol a feleségem lett. Rám nézve eperszül fogva számítódik minden, az egész élet, a jövő. Ami volt,
Arról soha többet nem fogunk beszélni egy szót sem. Szeretem. Megtartom, az enyém marad. Elmegyek! Elmegyek! Próbálja meg! El akarok menni! El akarok menni! 10 évig itt tartom bezárva, ha nem viselkedik jól. Megszökök! Rendőrökkel vonhatom vissza. Gyűlölöm! Gyűlölöm! Nem igaz! Majd éppen magától félek! Egy fazekastól félek! Szól, bedobom a tóba! Sörparadicsom már változott a Diósgyőri vár, a sörverseny és sörmustra már szerdán elkezdődött, méghozzá komoly megmérettetéssel. 7 ország 86 főzdéje közel 300 sört küldött el a versenyre. A zsűrinek nem volt könnyű dolga, 2 napon át ízlelték a nedűket. A 12. nemzetközi sörverseny és sörmustra első 2 napja a versenyzőkről szól, de pénteken és szombaton már a sörbarátoké lesz a terep. Diósgyőr várában 35 főzdestandjánál sörfőzők csapolják majd a minden bizonnyal ízletesebbnél ízletesebb italokat. Emellett sörtörténeti kalandozáson is részt vehetnek a látogatók, akiket a sör mellett finom falatok is várják. Ez volt a Promenád április 12-én csütörtökön. Tartsanak velünk legközelebb is, szép estét, jó tévézést!